Hallottam, hogy a romákat, ha már így vagy, hogy mondjuk cigányokat, hogy jobban megbüntetik, hamarabb megbüntetik. Tessék, itt van. Ebben voltam a... Én szatyóba szedtem fát. A rendőrségben azt mondta nekem, hogy ez a bicikli nincs rendben. Toltam, úgy tessék el. Mondom, én nem tudok csak így menni. Elkezdett irkálni, hogy nem felel meg a biciklim. Mentem a biciklivel, a boltba voltam. Ott egy másodpercre engedtem a kezemet, jött a rendőr. Megnézte a biciklit, tényleg lámpa minden jó. Látta, hogy elengedett kézzel mentem, és azt mondta, akkor ez miatt. És kérdezték a biciklit, hogy honnan van, hát mondom, vettem. Papír van-e róla? Persze, mondom, nincs nálam, de hazamenjünk, akkor megmutatom maguknak. Hát őket ezt nem érdekelték. Felforítottam a biciklimet, megnézték a vászámot, hogy nem lopott, hát nem volt benne a gépbe. Kitette a szirénát, irányjelzőt megállított. Végnézte a biciklit, irkálgatott. Mindent rendben találtuk, azt mondja, további jó autót, össze ne törje magát. Itt sült elő a gyerek. Itt sült a biciklien, ide ültek. Ott toli a gyereket, hát tudja, őrli meg. Tolta? Igen, tolta. 20 000 forintot. Rá pár napra 15 000 forint szabásértés, nem működött a fékrendszer, nem volt első lámpám. Ő most nem nézi meg a fékrendszeremet. Miből állapítsa meg, hogy nekem a fékrendszerem nem jó? Először nem mondta, hogy mennyire büntet, de utána adta a csekket. Megnéztem, mondom 10 000 forint, azt mondja, még lehet 20, és úgy tett el a rendőr. Kérdezem, hogy mi lesz ebből? Mert már láttam, hogy írták a csekkpapírt. Hát mondom, mit kapnák, ugyan, ha nem volt, nem csináltam semmit. És ott az elfontra megbüntettek. Hát a biciklit meg is tudom mutatni, mert itt van az udvarom. 10 000 forint. Mondom, nem tessék megbüntetni, mert nem tudom miből kifizetni, még mit tenni sincs. Adott, én ki is fizettem, be is tudom mutatni. 5 000 forint. Mindig biciklivel közlekedek? Ezzel, kerékpárral. Ezzel a biciklivel, ha igyekszek valahova. Még ilyen nem volt, hogy a rendőr megállított biciklivel. Még eddig nem büntettek meg. Engem még nem állítottak meg. Nem, még eddig hál' Istennek nem történt velem elő, de már hallottam, hogy volt ilyen. Nem állított meg se rendőrség, se tűzoltóság, semmi se. Ugye én nem mertem velük szájaskodni, mert annál rosszabb, ha az ember szájaskodik. Bocsánat, hogy így mondom, széllehúgyozni nem szabad, mert az magadra megy. Minél többet beszéltem volna, akkor 50-re mentünk volna. Inkább jobb volt, a dugót nyertem. És minden héten, vagy minden hónap rettegek, amikor fogjuk küldeni a csekket?